Toros káposzta, csülkös káposztás bableves, káposztás kocka, párolt káposzta, töltött káposzta, savanyú káposzta. Közel 200 féle káposztás étel készült a 7. Demecseri káposztás napokon. A káposztás lapcsánka volt az egyik legnagyobb kedvenc. Nekem a káposztás lapcsánka. Azt nagyon szeretem. Mert régi, szép időket emlékezteti nekem, úgyhogy az még bírom. Repetálni szeretünk belőle. Repetálni. Nagyon finom, éppen a káposztás lapcsánkát esszük, ami nagyon kellemes íze van, és nagyon finom. Már a reggeli tepertőn túl vagyunk, meg egy kis pálinkán, úgyhogy nagyon jól érezzük magunkat, kellemes a hangulat. 30 éve rúgják egy csapatban a bőrt a Nyíregyházi Garázs Klub tagjai. A társaság harmadik alkalommal főz a Demecseri Fesztiválon. A tét nem a győzelem, hanem hogy jól érezzék magukat. A menüből természetesen nem hiányozhat a káposzta. Tokaszalonna, székelykáposzta, furgakolbász párolt káposztával, holnap lecsó reggel, és ugyanúgy székelykáposzta, hurgakolbász, párolt káposztával. Demecserben az első világháborútól a rendszerváltásig működött káposztafeldolgozó üzem. A gyár százaknak adott munkát, emellett pedig a gazdáknak is állandó piacot jelentett. Kis Gyula polgármester azt mondta, a káposztás napok nem csak egy gasztronómiai fesztivál, az egyik legfontosabb közvetett célja ugyanis, hogy segítse a helyieket az egykor virágzó ágazat újjáélesztésében. Szeretnénk, hogyha a káposzta az ismét Demecsernek a olyan terméke lenne, akár termesztésben is, feldolgozásban is, ami valamikor híressé tette Demecser, hiszen 1914-ben itt élt az első káposzta savanyító üzem, és ahogy hallottuk Hanusz Árpád tanárútól és a megnyitójában, ő is úgy emlékszik, és úgy van a történetírásban is, hogy Demecser volt a káposzta hazája, most vecsést emlegetik, nem versenyezni akarunk, nem visszaszerezni a címet, úgymond, hanem azt szeretnénk, hogy a demecseri káposzta ismét lenne. A káposztás napokon ünnepelték Demecser várossá válásának 10. évfordulóját. Ez alkalomból díszpolgári címet, valamint Demecser városáért és közszolgálatáért elismeréseket adtak át. Az ünnepélyes megnyitón a város hivatalos dalát is bemutatták. Demecser, édes otthonunk.